Van egy Oscar-díjas jelenete Livi nénivel, feleségével, legrészegebb férfi színész, legidegesebb női kategória. De mert a Livi néni szerint a házasság az egy küzdősport. Jenő szerint stratégiai játék. És a Livi néni a hongkongi kungfu filmes stílusában. Yeah! És a jelenet az, amikor indulnak haza vendégségből. Menjünk, mama. De ja, mert a Jenő Buthára iszta magát egyébként. Fataron meg közlekedési rendőrre. Később fekvőrendőr lesz a fater, de... Gyere meg a Nirvánába. Menjünk, mama. Miért mehetünk? Kész vagyok. Mindjárt megyünk, mama. Menjünk. Megyünk mindjárt. Ezt 22 éve nézzük a tesómmal. Azóta ott vannak. Menjünk, mama. Indulunk, mint a vállóper, mindjárt ne fejlődj. Szóval a tévéken elválsz, olyan ügyvédet szerez, nálad maradjon az asszony is. Hát nem. Egyszer a Jenő otthon ivott annyit, hogy azt hitte, hogy vendégségben van. Hát miért? És így már aludt, jött föl alfából. Na mama, menjünk. Itthon vagy! Ja, akkor ma most menjünk haza, vagy maradjunk itthon?